és a másik az meg lehet USB-n is. Tehát ennek a ott alul van még valami csatlakozó. Sejjön meg. Egyik ilyen nagyon titkos lesz, hát ez egy rendkívül néz az én blog lehet, hogy nem olyan esik miért. Miért van rajta? Nem hiszem el, hogy nincsen. Ja, ez azért van. Ó, itt van. Mondtál miért? Need the focus. Ez egy szíves. Ez meg simán. Kények percen kinyomtam meg, majd effektív filmek lehetszeni rajta. És ez akkor 3D is, és nem csak. Igen, ezt most látom, hogy sárgulés valami. Igen. De hogy lehet fókuszt állítani. Ott ez az eljövő. Szerintem nekem azért könnyű, hogy ilyen. Na bazd meg, és akkor azért van a csavarban. Van a csavarban. Miért? Oké, csináljuk. Ó! Mekkora komoly forró. Hát ezek azok, akik nem vannak az asztalon. Ezek a moszók... Nem, ezek Cybermenek, azok. Meg a borszóró. Meg a borszóró, akinek a védszőtünkben van a kezében. Borszóró, az az experience ellenség.